a növekedés annak is köszönhető, hogy több energiát fektettünk bele, tehát január óta folyamatosan próbálunk jelezni a versenyzőknek erről a versenyszámról is, illetve azt gondoltuk, hogy mindenképp meg kell ezt rendeznünk nyáron, mert sajnos egy olyan nehéz időszakon vagyunk túl a vírushelyzet miatt, amiért ki kell mozdulni a szabadba, jól kell magunkat érezni, és egy picit mindenki egy nagyot sóhajtva túl léphet ezen a nehéz időszakon. Egy nagyon súlyának megegyező tömegű sört nyert, és nem most mérjük